Neve? Cserny József. Kora? 27 év. Foglalkozása? Bőrmunkás. Kun Bélát még Oroszországból ismerem. Részben tőle kaptam a megbízást, hogy orosz mintára szervezzek egy mindenre elszánt terrorcsapatot, amely teljhatalommal fog rendelkezni. Felvilágosítottuk a jelentkezőket, hogy ez az alakulat az ellenforradalmak letörésére van kiosztva. Hangsúlyoztam, hogy a burzsúlyokkal szemben vadállatnak kell lenni. Később engedélyt kaptam, hogy politikai nyomozótestületet alakítsak az embereimből. Erre kiválogattam a terroristáimból a 40 legmegbízhatóbbat, és megalakítottam a testületet, mely a parlamentben lett elhelyezve, és a politikai nyomozóosztály 5. alosztálya nevet kap. ...1919 a modern magyar történelem egyik legsötétebb éve. Az első világháborúban végletekig kimerült ország még a vereség kínjától szenved. A forradalmi kormányzat képtelen urrá lenni a gazdasági és politikai válságon. A káoszt kihasználva összeesküvők szűk csoportja ragadja magához a hatalmat, és 1919 márciusában kikiáltja a kommunista tanácsköztársaságot. Ma az Országház főemeletén járva nem is sejtjük, hogy 100 évvel ezelőtt szörnyű bűnöket követtek el itt. A tanácsköztársaság idejére a törvényhozás palotája a rémuralom háza lett a politikusoknak is, és azoknak az egyszerű parasztembereknek, hivatalnokoknak, munkásoknak is, akik talán akkor látták először az épületet belülről, nem a nemzetházaként, hanem börtöneként. Itt rendezték be a tanácsköztársaság politikai rendőrségének bázisát, és itt kaptak helyet vallatásaikhoz a hírhett 5. alosztály tagjai is. Hogyan történhetett meg mindez? Kik voltak a tanácsköztársaság fenntartói? Hogyan lett ez a ház válogatott kegyetlenkedések színtere? A lehető legrosszabb állapotban volt az ország 1918-19 fordulóján. Másodpercek alatt évszázadokat fordult a történelem. 1918. október 31-én véget ért a történelmi Magyarország. Egyik napról a másikra eltűnt a monarchia. Alig 2 héttel a háborús vereség után népköztársasági lett az államforma. Hazatért 1,3 millió katona, és velük együtt hazatért az elkeseredés, amely a hátországban is tombolt. Itthon azt találták, hogy szegénység van, itthon azt találták, hogy elkeseredés van, és azt hitték, hogy túl vannak a nehezén, nem voltak túl a nehezén. Minden radikális ideológia, amely valami fajta világmegváltást ígért, ebben a helyzetben termékeny talajra hullott. A kommunizmus, vagy pontosabban szólva a bolsevizmus, fajta eszkatológiát, azaz megváltást ígért a történelem gondjai alól, felszabadulást, hogy végre béke lesz, végre olyan egyenlő emberi társadalom valósulhat meg, amely eddig csak az álmokban létezett. A kommunizmus szervezett politikai erőként 1918. november 24-e óta volt jelen Magyarországon. Főként az orosz földről visszatért hadifoglyok és radikális értelmiségiek ekkor alapították a Kommunisták Magyarországi Pártját. Vezetőjük egy 32 éves volt újságíró, a Moszkvából hazatért Kun Béla lett. Szintén innen érkezett vissza a fiatal Rákosi Mátyás, a 3 évtized múlva kezdődő kommunista korszak, a Rákosi diktatúra névadója. Kun Béla orosz pénzből kezdett szervezkedésbe a hatalom megszerzéséért. 1919. februárjában erőszakra bújtogatásért börtönbe csukták, de az összeesküvést ez sem állította meg. A kommunisták március 21-én a kőbányai gyűjtőfogházban egyesültek a radikális szociáldemokratákkal. Megalakult a Magyarországi Szocialista Párt, a Tanácshatalom pártja. A Magyarországi Tanácsköztársaság létrejöttének közvetlen előzménye, az tulajdonképpen egy 1919. március 20-ai Antant ultimátum volt, egy ilyen kényszerítő jegyzék, amelyben az Antant nagyhatalmai újabb magyar területek kiürítését követelték. Ezzel véglegesen szertefoszlottak a polgári kormányzatnak azon reményei, hogy
próbálják elnyerni a Párizsi Békekonferencia döntéshozóinak a jó indulatát, hogy ezáltal egy enyhébb békét tudjanak kiharcolni. Károly ekkor úgy döntött, hogy egy tisztán szociáldemokrata kormányt fog megbízni. Ezt követően a szociáldemokrata párt vezetői titkos háttér tárgyalásokat kezdeményeztek a kommunista párt börtönben lévő vezetőivel, és gyakorlatilag Károlyi Mihály is 1919. március 21-én, amikor kikiáltották a Magyarországi Tanácsköztársaságot, akkor szembesült azzal, hogy szocialista-kommunista hatalomátvétel következett be. Ez volt Oroszország után a világ második tanácsköztársasága. A rendszer a gyakorlatban a proletár diktatúra bevezetését jelentette. A kommunista eszme szerint ez átmeneti időszak, ameddig a proletariátus, vagyis a dolgozó nép megszerez minden hatalmat korábbi uraitól. A régi önkormányzati testületeket feloszlatták, helyüket a tanácsok vették át, amelyek tagjai sok esetben a társadalom képzetlen, alkalmatlan rétegeiből kerültek ki. A legfőbb hatalom a forradalmi kormányzó tanács kezében volt, melynek tagjait nem minisztereknek, hanem népbiztosoknak hívták. Azt mondta Garbai Sándor, az építőmunkásból lett szociáldemokrata vezér, hogy amit nem kaptunk meg a demokratikus nyugattól, azt a diktatórikus kelettől reméljük. A béke jelszavával és a leszámolás jelszavával tudott a bolsevizmus és a kommunizmus operálni, és természetesen valami homályos körvonalaiban ígérte az egyenlő jövőt, ahol mindenki boldog lesz. Addig lesz egy nehéz átmeneti időszak, ezt nevezték proletár diktatúrának, de valahogy mindenki azt gondolta, hogy ez valami roppant rövid időszak lesz. Minden összetevőjében, a tanácsköztársaság, a szervezeti felépítésében, ideológiájában az orosz bolsevik forradalmat követte. Lenin azért finanszírozta a kommunisták magyarországi pártjának megalakulását és működését, hogy a világforradalom helyi ügynökei legyenek Magyarországon. Az illegális kommunista csoport és a szociáldemokraták balszárnya tehát választás nélkül összeesküvéssel jutott hatalomra 1919-ben. De nem csak a törvényeken tettek erőszakot. A szovjet mintára kiépülő új rendszernek a megfélemlítés és a terror szerves része volt. Gyakorlatilag nem volt tömegtámogatottsága a tanácsköztársaság létrejöttének, és ezért szükség volt arra, hogy a terror segítségével meg is tartsák ezt a hatalmat, és az esetlegesen a rendszerrel szemben fellépő ellenforradalmi mozgalmakkal is keményen leszámoljon. Ez az egyik legszomorúbb, hanem a legszomorúbb innovációja a tanácsköztársaságnak, hogy a terrort a politika legitim eszközévé avatta. A terror alkalmazása nem volt előzmény nélküli, ugyanis már 1917-ben Szovjet-Oroszországban létrehozták az úgynevezett CSEKA nevezetű intézményt, amely gyakorlatilag egy állambiztonsági szervezet volt, és az volt a legfőbb célja, hogy a belső ellenforradalmi megmozdulásokkal szemben fellépjen, és akár a legkeményebb fizikai eszközöket, fizikai megtorlást is alkalmazza. És gyakorlatilag ezt a mintát vették át aztán a tanácsköztársaság vezetői Magyarországon is. A hatalmat fel kell használni. A munkásságnak el kell nyomni teljesen a burzsóáziát. Meg kell semmisíteni. Ki kell pusztítani a csíráját. Szükség lesz arra, hogy vér ömöljön. A vértől nem kell félni. A vér acél. Erősíti a szívet, erősíti a proletáröklöt. Hatalmassá fog tenni bennünket a vér. A vér lesz az, amely megtisztít bennünket, mely az igazi kommunvilághoz elvezet minket. Samueli Tibor, népbiztos. A burzsúj szó a polgárságot jelentette egy roppant negatív konnotációval, tehát egy teljesen elítélő jelszót jelentett. Mindegy, hogy a burzsújnak egy munkása volt, vagy 100, mégiscsak ellenség volt, egy olyan, aki a proletár diktatúrában legfeljebb
másodrendű, vagy inkább harmadrendű állampolgár lehet. A Tanácsköztársaság terror jelenségét röviden vörös terrorként szoktuk emlegetni. Ugye a vörös szín az onnan származik, hogy a kommunizmusnak a legfőbb szimbolikus színe az a vörös volt. És a terrort pedig ebben az esetben mondjuk szembe a mai használatával sokkal szélesebb értelemben használhatjuk, hiszen ebbe beletartoztak a túlszedések, a megfélemlítések, a lelki terror, és hát természetesen a fizikai megsemmisítés, tehát a gyilkosságok is. A Tanácsköztársaság néhány nappal a megalakulása után létrehozta új fegyveres szervét, a csendőrséget és a rendőrséget felváltó vörösőrséget, melynek székhelye a Magyar Tudományos Akadémia épülete lett. Ám az elnyomó gépezet kiépítése itt nem állt meg. A vörösőrségbe is át kellett venniük a rendőrség, illetve a csendőrség személyi állományának egy jelentős részét, egyszerűen azért, mert nem volt elég ember arra, hogy működtessék ezt a szervezetet, és éppen ezért a rendszer vezetői számára nem volt eléggé megbízható ez az erőszakszervezet, mivel ugye ők a régi rendszert is szolgálták. Ennek folyamányaként létrehoztak különálló úgynevezett terrorcsapatokat, amelyeknek a tagjai mind politikailag, mind ideológiailag abszolút elkötelezettjei voltak az új rendszernek. A leghírhettebb terrorcsapat parancsnoka volt Czerny József, az úgynevezett Lenin fiúké, akiknek a nevéhez talán a legtöbb gyilkosság, illetve bűncselekmény kapcsolódik. Czerny József a világháború előtt és alatt a haditengerészetnél szolgált. 1918. szeptemberében alakulatát elhagyva Oroszországba ment, ahol találkozott Kun Béla körével. Elvégezte a moszkvai agitátorképzőt, majd decemberben visszatért Magyarországra. Belépett a tengerész nemzetőrségbe, ahol kommunista propagandát folytatott. Egy alkalommal a rendőrségi népbiztos mondta nekem, hogy amennyi burzsújt akartok, eltehettek láb alól. Ő mindent elsimít. Amikor a Batthyány palotai csoportunk nevéről volt szó, és én kiírtam a homlokzatra, hogy politikai terror alakulat, Kun Béla tréfálva azt mondta, a terrort nem kiírni, hanem csinálni kell. Ez abszurdum. Maguk nem törvényszék. Nem ítélkezhetnek felettünk. Üljön vissza! Nem követtünk el semmit. Követelem, hogy vigyenek Pestre. Tisztességes eljárást akarok. Az ugyan návaj. Maga sem különb a többi burzsújnál. Tisztességes eljárást akarok. Ne aggódjon. Már készül. Vigyétek őket. Návaj! Tudja, mi a kommunizmus? Ez a kommunizmus! 1919. áprilisának végén Földeák szomszédságában, Makón egy ellenforradalmi lázadás történt, amelynek a leverésére, elfojtására egy különítményes osztagot vezényeltek le a fővárosból. És ez az osztag, melynek több Lenin fiú is tagja volt, számos politikai túszt szedett szerte az Alföldön. Návai Lajos az Országgyűlés képviselőházának volt elnöke, földeáki politikus, unokabátyjával, Návai Ivánnal politikai túszként került a makói halálvonatra, ahogy a későbbiekben szentes főjegyzője, Kis Béla is. Velük kapcsolatban fontos megjegyezni, hogy ők nem vettek részt semmilyen ellenforradalmi szervezkedésben, és kivégzésüket senki nem rendelte el. Lényegében haláluk azt üzente, hogy a terrorfiúk bárhol, bárkire önkényesen lecsaphatnak. A návai gyilkosság már a Tanácsköztársaság kevésbé radikális vezetőinek is sok volt. Belső vizsgálat nyomán megszületett a döntés, hogy májusban lefegyverzik és feloszlatják Czerny József több száz fős önkényeskedő alakulatát. De vajon itt véget is ér a kegyetlen terror alakulatok története? Nem egészen. Valójában számos kommunista politikus nem akart végérvényesen megválni
a Lenin fiúktól. A felszínen a Vörös Hadsereg segítségével ténylegesen leszerelték Csernyi József több száz fős osztagát, és egy részüket a frontra vezényelték. Azonban Csernyi a legmegbízhatóbb embereit mégis megtarthatta. Ő maga egy 40 fős osztag élén a belügyi népbiztosság politikai nyomozó osztályának szervezetébe tagozódott, amely ekkoriban költözött az Országház épületébe. A proletár diktatúra időszakára az Országházat a Magyar Tanácsköztársaság házára nevezték át. Az osztrák-magyar monarchia felbomlásával a kétkamarás parlamenti rendszer megszűnt. A déli épületszárnyban továbbra is gyűléseket tartottak, de a főrendi házi szárny funkció nélkül maradt. A főrendi szárny főemeletének egészét a politikai nyomozó osztály foglalta el. Vezetőségük a háznagyi helyiségekben rendezkedett be. A további szobákat, mint a főrendi ház elnöki hivatalának, tanácsosának és titkárának szobáit, az alelnöki szobák egy részét, a két bizottsági termet is leginkább a politikai nyomozók használták. A korábbi főrendi házi elnöki szobákban levélcenzúra működött. A belügyesek még az éttermet és a büfét is magukhoz vonták. Az Országház tényleges megszállása 1919. május 10-én vált teljessé. Ekkor történt meg a képviselőházi őrség lefegyverzése. Innentől az őrzési feladatokat jórészt a korábbi különítményesek látták el. A proletár diktatúra nyomozói azért feleltek, hogy rendszerellenes szervezkedés ne maradhasson titokban. Fegyveres erőik pedig azért, hogy ne maradjon megtorlás nélkül. A belügyes nyomozók élén a hírhedt Korvin Ottó állt. Korvin Ottó 1894-ben született, foglalkozását tekintve banki tisztviselő volt. A rendszer egyik legellentmondásosabb figurája. Jómódú, vagyonos háttere ellenére a Kommunisták Magyarországi Pártjának alapító tagja, egyik legaktívabb szervezője volt. A Tanácsköztársaság kikiáltásakor mindössze 25 éves volt, de a nevéhez fűződik a proletár diktatúra államvédelmi intézményének kiépítése és működtetése. Korvin Ottó 1919. áprilisában kezdett bele a politikai rendőrségnek a kiépítésébe. Egy közel 400 főből álló országos nyomozói és kémhálózatot épített ki, amelyben egyértelmű hierarchikus viszonyok uralkodtak. Ebbe a struktúrába azonban Csernyi József 5. alosztálya és annak tagjai csak látszólag illeszkedtek be. Lényegében továbbra is megmaradtak különítményes jellegüknél. Önkényes nyomozásokat is végeztek, de emellett továbbra is kivezényelték őket felkelések, megmozdulások elfojtására. Amit a politikai nyomozók nem tudtak, vagy nem akartak végrehajtani, arra Csernyi József emberei mindig is készen álltak. A belügyi népbiztosság politikai nyomozó osztályának 5. alosztályát jórészt a Csernyi József féle Lenin fiúk tagjaiból alakították. Ezek a sokszor fiatal, 30 év körüli különítményesek zömmel az első világháborús frontkatonák közül kerültek ki. Többen közülük Oroszországban voltak hadifogságban. A háború brutálissá, a bolsevik propaganda radikálissá tette őket. A csapatom tagjai nagyrészt Oroszországban járt kommunisták voltak. Ezek után bátorították a többieket is. Sok izgató beszéd elhangzott ekkortájt a burzsúlyok ellen. Mindezek tették lehetővé, hogy a terrorcsapat mindenre elszánt, ölnikész emberekből állt. 4,5 év háború, öldöklés, ölés, ami természetessé vált. Biztos, hogy szerepet játszott abban a brutalizációban, amely ezeknek a terrorkülönítményeknek a tagjait meghatározta. Az is biztos, hogy benne volt, hogy egy olyan nézetrendszert kaptak, amely feljogosította őket arra, hogy a burzsúlyjal, mind feltétlen ellenséggel számoljanak le. Ez a kommunizmus ideológiájában is erőszakos volt, és az erőszak diadalát hirdette. Martinovics, Andor, Alezredes. Mit tud a ludovikások szervezkedéséről? Beszéljen. Semmit. Semmi közöm az egészhez. Ember a forradalmi kormányzó tanács megdöntéséért lázított, aztán hamis iratokkal szökni próbált. Nem igaz. Engem csak összeszedtek, behoztak ide. Nem is tudom pontosan miért. Az irataim valódiak.
felháborító. Ártatlanul meghurcolnak. 10 órája se inni, se enni nem kaptam. Egy pohár vizet adjanak legalább. Ha még egyszer panaszkodik, üsd agyon. Vallani fogsz, köpedék, különben viszlek a pincébe. Többé már nem ti vezényeltek. A Lenin fiúkat tudatosan alkalmazták nem csak a nyers erőszakra, de egyben a vallatások és kihallgatások során a pszichológiai nyomásgyakorlásra is. Korábban is voltak erőszakos cselekmények, korábban is volt rendőri brutalitás, de ez mégiscsak kivételes állapot volt. Most ez a város közepén jelent meg, most gyakorlatilag mindenért halál járt, legalábbis fenyegetés szintjén, Damoklész kardja szintjén ott lebegett a fenyegetettek fölött, és ez a megfélemlítés társadalmát hozta. Amennyiben a pszichológiai nyomásgyakorlás sem vezetett eredményre, tehát a vallatott személyek nem tettek vallomást, gyakran átadták őket az 5. alosztály leghírhettebb vallatóinak, és így számosan például a parlament elhíresült pincéjébe kerültek kínvallatásra. Az országházi politikai túszok névsorát csak töredékesen ismerjük. Az biztos, hogy köztük volt Darányi Ignác volt földművelési és Balogh Jenő igazságügyi miniszter. Az országgyűlési képviselők közül Hegedűs Lóránt, vagy éppen a későbbi miniszterelnök Simonyi Semadám Sándor. Országházi fogságba került Szász Károly, a képviselőház egykori elnöke is. És persze okkal vagy ok nélkül sok polgári vagy egyházi személy, akit ellenforradalmi szervezkedéssel gyanúsítottak. Számos szóbeszéd és legenda terjedt el a Lenin fiúk kegyetlenkedéseivel kapcsolatban. Híresztelések például arról szóltak, hogy egy alkalommal 80 embert akasztottak fel az országház pincéjében. Ezekkel a történetekkel kapcsolatosan a történeti kutatások semmilyen bizonyítékokat nem találtak. Ez azt jelenti, hogy az országházban elkövetett sorozatgyilkosságokra nézve sem rendelkezünk semmilyen korabeli megbízható forrással. Ellenben az országházban elkövetett embertelen kínvallatásokra mégis számos megbízható bizonyítékkal rendelkezünk. Az asztal mellett csuklóimnál fogva megragadtak és nyaktól derékig ököllel, sőt azt hiszem boxerrel vertek mindaddig, amíg egyes beismerő vallomásokat kierőszakoltak belőlem. A következő délelőtt felvittek Csernihez, akinek jelenlétében Bonyháti fél óra hosszat vallatott. Elkeseredésemben kihallgatásom után zsebkésemmel felvágtam a nyakamon az ütőeret egy mellékhelyiségben. Rám törték az ajtót, és mentővel beszállíttattak a Rókus kórházba. Weisz István belügyminiszteri titkár egykori fogvatartott. Az 1919-es országház legtragikusabb története Szőcs András színművész katonatiszté, akit ellenforradalmi tevékenység miatt rabosítottak itt. Szőcs volt az egyetlen, akivel kapcsolatban a korabeli források azt állítják, hogy szökni próbált az országházi fogságból. Szőcs András tartalékos hadnagyot, aki amúgy a Nemzeti Színház színésze volt ekkoriban, a Tanácsköztársaság megdöntésére szervezett legjelentősebb katonai felkelés leverését követően hurcolták be az országházba, mivel annak nem csak résztvevője, hanem egyik fő szervezője is volt. Ami azonban ezután történt vele, az csak nagyon töredékesen rekonstruálható. Egy azonban bizonyos, Szőcs Andrást 1919. június 26-án hajnalban az országház egyik világító udvarában holtan találták. A Tanácsköztársaság hatalmát 1919 nyár közepén sztrájkok, parasztfelkelések, katonazendülések tépázták.
A Tiszántúlt az első világháborúban győztes román csapatok tartották megszállva. Ellenük Kun Béláék sikertelen támadást indítottak. A sorozatos katonai kudarcok után a Tanácsköztársaság összeomlott. A proletár diktatúra működtetői menekülésbe kezdtek. A hatalomba lépő új kormány megkezdte a terroristák letartóztatását és a felelősségre vonást. Neve? Cserny József. Kora? 27 év. Foglalkozása? Bőrmunkás. Előadom, hogy a terrorcsapatok által véghez vitt tettekről, egyéni akciókról, erőszakoskodásokról a terroralakulatok összes tagjának tudomásul kellett bírniuk. A Tanácsköztársaság terror gépezetének kulcsfigurái nem élték sokkal túl a kommunnek a bukását. Szamuely Tibor megpróbált a kommun bukását követően elmenekülni az országból, de őt az osztrák határnál az osztrák csendőrség elfogta, és ezt követően Szamuely Tibor öngyilkosságot követett el. Más történt Korvin Ottóval és Cserny Józseffel. Őket a Tanácsköztársaság bukását követően letartóztatták, majd pedig bíróság elé állították őket, és végül is a bírósági eljárás végén mindkettejüket halálra ítélték. Nem rendelkezünk pontos információkkal arról, hogy mennyi áldozata volt a Magyarországi Tanácsköztársaság terrorjának. Ezzel kapcsolatban a legtöbbször idézett forrásunk Vári Albert főügyész 1922-es könyve. Ő 590 főben határozta meg a vörös terror áldozatainak a számát. Azóta számos más becslés is napvilágot látott, úgyhogy ezek alapján azt mondhatjuk, hogy a Magyarországi Tanácsköztársaság áldozatainak a számát olyan 500 és 1000 fő között határozhatjuk meg. Hogy a vörös terrornak az áldozatai abszolút számban nem voltak olyan magasak, mint mondjuk Finnországban, vagy éppen a Balti Köztársaságban, de a terror kultúrája 1919-ben a Tanácsköztársasággal honosodott meg Magyarországon, és 1919 őszén ugye a fehér terrorban ellenkező előjellel, de ugyanezzel a brutalitással jelentkezett. A 133 napig tartó Tanácsköztársaság terrorjának emlékezetét először a traumák torzították, majd az 1945 után berendezkedő kommunista rendszer idején a pártállami történetírás. Arról, ami 1919 nyarán szerte az országban és az Országház épületében történt, csupán 30 éve lehet szabadon beszélni. Az úgynevezett népköztársaság és tanácsköztársaság szerveinek néptörvény, rendelet vagy más elnevezés alatt kibocsátott mindennemű rendelkezései érvénytelenek. Hasonlóképpen érvénytelenek az úgynevezett nemzeti tanácsoknak és szerveiknek mindennemű rendelkezései és határozatai is. Az országos törvénytárból az oda beiktatott úgynevezett néphatározat és néptörvények töröltetnek. Senki előtt sem lehet kétséges, hogy sem az önkényesen összeállított nemzeti tanács, sem a legterrorisztikusabb módon megválasztott katona, munkás és földműves tanácsok egy pillanatig sem képviselték a nemzet akaratát, és hogy az úgynevezett népköztársaság és a tanácsköztársaság idején a nemzet minden valódi alkotmányosság nélkül forradalmi csoportok önkényének volt kiszolgáltatva.